mondja. Foglaltok helyet. Egy ige forgolódott a szívemben, mégpedig az, hogy azt mondja Istennek az igéje, hogy haragudjatok, de ne vétkezzetek. A nap le ne nyugodjon a ti haragotok fölött. Tehát az ember lehet indulatos, meg lehet, hogy megfogalmaz dolgokat, de egy dolog nagyon lényeges, hogy az az indulata, ez ne fajuljon odáig, hogy bűnt követel. Így van? De ha bűnt követel, akkor az a nagy kérdés, hogy hogyan tovább. És nekem most az van a szívemben, őszintén megmondom, hogy a mi évünk ne nyugodjon le a mi haragunk fölött. Hogy legyünk szabadok arra, hogy meg tudjunk bocsájtani az atyafiaknak, meg tudjunk bocsájtani a házastársaknak, gyermekeknek, meg tudjunk bocsájtani munkahelyi konfliktusokban, meg tudjunk bocsájtani testvéri, atyafiúi kapcsolatokban. Eszembe jutott az a nagy kérdés. Tanítványok azt mondták, hogy hát jó, hát megbocsájtok, de hányszor? És akkor Péter maga ugye majd ő megmondja a frankót, hogy méltán 7-szer? És akkor Jézus azt mondta rá, hogy nem. Nagyon kicsi vagy, szűkmarkú vagy, nagyon önző módon gondolkodsz. Isten ennél nagyobb, Isten ennél hatalmasabb. És mi volt a válasza Jézusnak? Hányszor kell megbocsájtani? 70-szer, 7-szer, nem számolom ki, rossz vagyok matekból. De mi? 490. Tehát akkor 500-adjára már nem szabad. Nem kell megbocsájtani. Jó? Tehát ezt nem írja. Magyarul ez azt jelenti, hogy legyél bőkező. Legyél irgalmas. És tudjátok, nagyon sokszor azt látom én magamon is, hogy nagyon irgalmasak vagyunk a bűnből, a hitetlenségből, a világi nyomorúságból, fertőből megtérők felé. Mert azt mondjuk, hogyha befogadod a szívedbe az Urat, akkor az Úr megmos téged, újjászül téged, befogad téged az ő országába. És mi van azokkal, akik az Úr útján járnak? Azokra vonatkozik ez a mérték. Vonatkozik-e? Tudunk-e egymás felé, hívő a hívő felé ilyen irgalmassággal tekinteni? Na erre azt mondja, a tanítványok azt mondták, Uram, hát növeld a hitemet. Hát ezt normális, épesző ember nem tudja megcsinálni. Hát ilyeneket nem mondj nekem. Ez olyan magas léc, ami neki se megyek. Hát nem égetem magam. És Jézus azt mondja, hogy, és én direkt megnéztem, mert ugye fordítják különböző módon azokat az igéket, amik a Bibliában szerepelnek, és nagyon kíváncsi voltam, hogy itt, mert más fordításokat is megnéztem, és azt mondja, hogy ha ellened vétkezik, és 70-szer, 7-szer is, és azt mondja, hogy megbántam, akkor bocsáss meg neki. És nagyon kíváncsi voltam, hogy ennyivel el van intézve, hogy megbántam. Bocs. De nem, mert ezen a helyen ugyanaz a metanóia szó szerepel, amit a megtéréskor mondunk, hogy az ember az egész életét megváltoztatja, és egy új irányba fordítja. Hogy lehet az, hogy Jézus azt mondja, hogy ha valaki vétkezik ellened, és azt mondja, hogy nem csak megbocsájtotta meg elnézést, bocsánatot kérek, hanem megtér, tetőtől talpig elhatározza, hogy ő más életet él, és most már nem teszi azt, amivel megbántott, akkor fog egy másikat tenni. Arra mi vonatkozik? Ezt már nem. Mert azt még elnéztem, de ezt, ne haragudj, ezt már nem. Hogy kezeljük ezt a dolgot? És őszintén megmondom, én is magammal szemben is ilyen vagyok, hogy hát azért nem néztem volna ki belőled ennyi év után. Hát van képed? És az ember nagyon sokszor magával szemben is irgalmatlan. És ott motoszkál a fúrógép benne, hogy hát ez
ezt nem tudom megbocsájtani. Magamnak se. És a másiknak se. Mert ma annyiszor mondtam, annyiszor szóltam, vagy nem szóltam. Vagy figyelmeztettem, vagy nem figyelmeztettem. Megpróbáltam már 10 módon jelezni, hogy ez nekem nem jó. Így nem jó. Amúgy. És oda jön 70-szer, 7-1-ére is, és ugyanaz az, vagy egy másik megtörténik. Mert ez se részletezze az Isten igéje, hogy ugyanabban a dologban vétkezik, vagy 70-szer, 7-szer másfél évben. Mert a beszédből megtért, de a szúrós tekintetből meg nem. És a gyerekeim féltek tőlem. Ránéztem a Simondra, a kanál megállt a kezébe. És végig gondolta, hogy mit csinált. Mondom, semmi, gyönyörködöm benned. És akkor ette tovább az ételt. Mert néha tudok úgy szúrni, hogy megáll az ütő benne. Van ilyen? Én is így tudom. Igen? De nem ő rá, nem lehet már. És neked is megáll a kanál a kezedbe? Vagy? De miért van ez? Azért, mert igen, az ember sokszor és sokféleképpen tud vétkezni. Lehet, hogy mulasztással vétkezett. Akkor és ott nem azt mondta, és nem úgy, ahogy kellett volna. Hogy fölemelje, hogy megvigasztalja, hogy bátorítson, hanem még taposott rajtam egyet. Mert eddig ért a trutyi, most már lenyomta a fejemet, hogy belebudjan. Nagyot segített rajtam. Van ilyen? Hogyne? Ajaj. Néha az ember úgy érzi magát, mint a meztelen csigát. Sóztatok már? Na, most nem, mert már elbújtak, de nagyon kellemes érzés neki, azzal lehet. Csak úgy emelgeti a tappancsait. Na, néha az ember így érzi magát. És ezért én bennem az volt, őszintén megmondom, hogy egy pillanatra álljunk meg, és mondjuk azt az Úrnak, hogy Uram, lehet, hogy már túl vagyok a 70x7-en. XY felé, a másik felé, a harmadik felé, a házastársam felé, magam felé, Isten felé. Hányszor van, hogy az Istennel szembe is azt mondjuk, hogy igen, de hát azért te adtad mellém. Nem? Meg te hagytál ebbe a helyzetbe. Te engedted meg, hogy ilyen helyzet legyen. És ez is egy nagy kérdés számomra. Az Isten igéje azt mondja, hogy akit az Úr szeret, azt meg akarja tisztítani, hogy értékesebb és nemesebb legyen az egész ember, mint az az arany, amit a tűz által tisztított meg. És amikor ezek a nehézségek és próbák jönnek, majd szeretném összefoglalni az éves üzenetet, és ebbe is ez benne nagyon markánsan, visszatérő módon, hogy kezelem én ezeket a próbatételeket. Van-e bennem az a hit, hogy igazából nagyon nem tetszik, meg nagyon égeti a talpamat, meg mindenemet, de ha ítéli meg, hogy ebben nekem még ki kell, hogy olvasszam, akkor ez a tűz nekem kell. Rossz, kellemetlen, morcossá, mogorvává tesz, minden bajom van vele, de van-e hitem és bizalmam Isten felé, hogy Isten azért engedi ezt meg, azért hozza elém, azért keveredek ilyen helyzetbe, mert azt akarja, hogy a szívedből kiolvadjanak dolgok. Mik? Te tudod, meg Isten tudja. Van olyan, hogy pont a legkedvesebb testvér tüzel alád? Van bizony. Na és akkor mi van? Akkor az a tűz az nem téged próbál meg? Nem a te szívedben olvaszt ki valamit? Segítségedre volt a testvéred? Ezáltal? Egyáltalán nem adunk hálát azért, hogy hát Tamás, tényleg késtöftél a szívembe is, és alám tettél, és keresztbe tettél, és mindennek lehortál, és én nagyon hálás vagyok, mert gyakorolhatom a megbocsájtást. Még egyszer sem mondtam neki. Mondjuk nem is igaz. De ha igaz lenne... Szúrós szemmel néztem rá. De ha van ilyen... Megbocsájt a Tamás. Gyakoroljuk. Elnézést, tehát nem volt ez abszolút betervezve, de nagyon ez volt a szívembe. Önmagad felé is. Mert azt látom, hogy miközben irgalmasok vagyunk tényleg a bűnből, a mocsokból megtérők felé,
amikor már az Isten útján járó 5 éve, 10 éve, 15 éve, 20 éve, hát már az ige is, és rengeteg igét föl tudok sorolni én is. Mondhatnám napestig, hogy már tanítónak kéne lenned, meg ilyen, meg olyan. És amikor az ember ezekkel szembesül, hogy még mindig itt tart, akkor teljesen összeomlik, és minden baja van, és egyszerűen nem tudja meglépni azt, ami a legfontosabb. Isten felé is, önmagad felé is, a testvérek felé is, ellenség felé is, hogy meg tudj bocsájtani. Mert Isten ezt teszi. Tehát ő nem azért mondta ezt, hogy megugorhatatlan akadályt állítson eléd, hanem ő ezzel a példával azt akarta bemutatni, hogy én ilyen vagyok. Én fölkínálom neked ezt a lehetőséget. Akarsz élni vele, vagy begörcsölsz, befeszülsz, megkeményedsz, ellenálló leszel, kemény leszel, és így tovább. Ütvefúróval közlekedsz, vagy hogy? Érted? És Isten, csodálatos dolog ez. Majd nagyjainkat fogom idézni, például a Hankocki Zolit, aki azt mondta, hogy Isten nem terrorista, nem ront rád. Így van, nincsenek elvárásai. Ezt nem azért mondta, hogy elvárja tőled azt, hogy 70-szer, 7-szer bocsáss meg, és ha nem teszed meg, akkor nem állsz meg a szem előtt, hanem fölkínál egy lehetőséget. Mondja, hogy ember, szabadon akarsz járni? Ez a lehetőség. És járd ezt az utat. És meg fogod tapasztalni, hogy lemennek a görcsök, a vádlások, a nem tetszések, a fanyalgások, a mindenfélék. Mert meg tudod bocsájtani, és el tudod engedni. Nem fogod magadat korbácsolni, a másikat. Olyan lehetőséget kínál Isten ezen keresztül az emberek számára, amivel nem tudunk élni. A 30 éves keresztények sem biztos, hogy tudunk élni. Mert olyan hatalmas erő van ebbe, hogy Isten a megbocsájtásnak, szinte a végtelenig tartó megbocsájtásnak az útját mondja. És ez a szeretetnek az útja. Kalandos lesz. Tehát megbocsájtunk. Jó? Ne nyugodjon le, az idei év, még van 1,5 napunk rá. Jó? Ez házi feladat is, de itt is megtesszük egy ima keretében. Jó? Hogy ne engedjük meg, hogy cumiztasson bennünket a gonosz. Mert ha lépre megyünk, ő tekeri ám az orsót. Nagy horgász. Bekaptad a csalit és beteker. A szákot tesz alád, és lenyel, csak a szálkát köpi ki. Én nem akarok ilyen jövőt magamnak. Én azt a jövőt szeretném, amikor Isten, mint szabadító, ezért ezt énekeltük, hogy az Úr a szabadító. Hogy szabaddá tesz arra, hogy én ezen az úton járhassak. Istennek a szeretete kitöltetett, az agapé szeretet kitöltetett a mi szívünkbe. Tehát nem az, amit mi ki tudunk préselni magunkból, mert mindenféle pozitív motivumaink vannak, hogy miért szeressünk másokat, hanem az az agapé szeretet, amivel egyedül Isten rendelkezik. Hogy a bűneset előtt mi volt, ezt nem tudom, erre nekem nincs világosságom, de a bűneset óta az agapé szeretettel egyedül Isten rendelkezik. Tehát a 1 Korintus 13 is Istenről szól. Nem arról szól, hogy én mit verjek le a Tamáson. Gyere, atyám, fiam, te vagy legközelebb. Most te vagy a képben. Most te vagy a dolog. Téged műtenek. Atyánk, magasztalunk és dicsőítünk téged. És csodálatos látni azt, hogy te olyan Isten vagy, akinek a szeretetét nem tudjuk fölfogni. Olyan magas, olyan mély, olyan széles a te szereteted, hogy az emberi értelemben nem fér be. És mi mégis bele akarunk szuszakolni a mi fogalmaink közé, bele akarunk szuszakolni a magunk mércéjébe, bele akarunk szuszakolni a mi dobozainkba. Urunk, kérünk, hogy valóban a mi elménket érintsd meg a te szellemeddel. Hogy lássunk téged olyannak, amilyen te vagy. Mert ha téged jól látunk, akkor egymást is jól látjuk. Ha téged igazán Istennek és hatalmasnak látunk, akkor magunkról is jó lesz a képünk. Atyánk, akarunk tőled venni szemgyógyító írt, hogy megkenjük a szemünket. Ma is, most is.
ezen az óév búcsúztató Isten tiszteleten is Istenünk. És az az elhatározás van bennem, és bízom benne, és hiszek, hogy a testvéreimbe is, hogy nem akarom, hogy az ördög csapdájába essek, hanem azt akarom, hogy ez az év se nyugodjon le úgy, hogy minden ellenem vétkezőnek meg nem bocsájtok. Atyám, ehhez szükség van arra, hogy növeld az én hitemet és az én testvéreim hitét is. Mert ez fölötte van annak, mint ami el tudunk képzelni. Ezt nem tudjuk megtenni nélküled, Istenünk. Ezért arra kérlek, hogy a te szent szellemeddel érintsd meg mindannyiunknak a szívét most, hogy érzékenyek legyünk erre, hogy lássuk a te szabadításodat, hogy nem kell ebbe a bilincsek között járnunk, hanem járhatunk Isten fiainak a szabadságában. Ezért a Jézus Krisztus nevében megbocsájtok minden ellenem vétkezőnek. Az, aki közel áll hozzám, az, aki hittestvérem, közvetlen az én családomba tartozóknak, de az én ellenségeimnek is, a hitetlenek részéről, a szomszédok, munkahelyi konfliktusokban, azok részéről, akik megbántottak bármiben. Ja, Istenem, légy hozzánk könyörületes, hogy ezt meg tudjuk lépni. És szabadíts föl bennünket erre a cselekedetre. Köszönjük, hogy te az ördögnek a csapdáját letörted, a madarásznak a tőrét szétfeszítetted, és mi megmenekülhetünk. Legyen ezért áldott a te neved, a Jézus Krisztus által. Amen. Halleluja. Hiszem, hogy az Úr csodákat tud végezni. Foglaljatok helyet. Hatalmas az Úr. Bízzunk benne. Van hatalma. Nem azt jelenti, hogy neked 5 van, neki meg 6 alma, hanem azt jelenti, hogy mindenre képes. Óriási az Isten. Olyanokat tud megtenni, amiről nekünk fogalmunk sincs. És legyen bizodalmatok Istenbe. Nekem is.